Bugyi. Bugyi nagyközség neve a budi kezdetű szláv személynévből ered. Első említése 1321-ből való Budimatheus feld formában. A település központja a Beleznai tér. A névadó építette kastélyot helyett a Bessenyei György művelődési háznak és könyvtárnak, mely a település kulturális központja. Kazinczy Ferenc egykori látogatására utal a róla mintázott szobor. Békességben megféretéren két felekezett temploma. 1763-ban épült a római katolikus templom Beleznai református oratóriumának helyén. Gyönyörű oltárait német mesterek készítették barokk stílusban. A református templom kertjében áll a település legrégebbi emléke, a népvándorláskori bálványkő, mely 1783-tól 1824-ig az egyház szégyenköve volt. Borzaspusztán építette 1936-ban a Siménfalvi Székely József elhunyt fia emlékére a Székely kápolnát, mely a magyar zarándokult része, és az odajárók szerint nagy energiával tölti fel az embert a terület. Az 1902-ben épült községháza előtt az 1950-es évek kulák áldozatainak állítottak emléket a helyiek. A gyermekek szülei két iskola közül választhatnak. Az állami Kazinczy Ferenc iskolában művészoktatás is folyik. A református egyház 1995 óta tartja fenn a művészetoktatással is foglalkozó Beleznai János általános iskolát. A tájház eredeti falusi parasztház berendezésével, hagyományőrző foglalkozásokkal várja a látogatókat. A közelmúltban megújított park öleli körül az 1848-as és a világháborús hősök emlékművét. Több száz embert megmozgató sporttevékenységek széles palettáját kínálja a település sportélete. Ürbő-pusztának nagyon gazdag a madárvilága. Itt fészkel a legnagyobb madarunk, a túzok. Minden tavasszal gyönyörködhetünk a védett törpenőszirom lila-sárga virágtengerében. Vány, mint a legöregebb település, az egykori udvari solymászok tulajdona, honfoglaláskori leleteivel hívta fel magára a figyelmet. Bugyi nagyközségben élő emberek szorgalmas munkával művelik földjeiket. Öntözéses kertészkedés a jellemző tevékenység. Több nagy cég működik a községben. Ipari termékeket gyárt az egyik, a másik állattenyésztéssel és az ehhez kapcsolódó mezőgazdasággal foglalkozik. A harmadik betontermékeket gyárt, a negyedik kamionokkal fuvaroz. A sóderbányák kincse a Duna egykori medrének eredménye. A települést körülvevő erdők, legelők, vadászparadicsommá teszik a környéket. A virágos udvarok, a gondozott kertek mellett az aszfaltozott utcák, az ízléses tájékoztató táblák kellemessé teszik az itt tartózkodást.